Ferenc, én nem tudom elképzelni, hogy az ember életében azon túl, hogy születik gyermeke, unokája, tehát egy új élet születik, azon kívül szerintem a nyeremény, vagy nyerés, vagy a jutalom még talán egy ilyen kitörő élmény. És az, hogy valaki az életébe ebben részesüljön, az egy nagyon nagy szerencse. Mesélj el nekem, hogy hogyan tudta meg, hogy megnyerte a főnyereményt. Emlékszik a napra? Ez ugye most volt a napokban. A napokban hogy volt, egy pénteki nap volt, alvásból történt a dolog, aludtam is, csörgött a telefonom. Na várjon, azért ezt ugye tudni kell a nézőknek is, hogy ön éjszaka dolgozik, nappal alszik, ugye? Tehát akkor csörgött a telefon. Csörgött a telefon, és megszólalt egy Varga Mária nevű hölgy, hogy hát haló, megnyertem a főnyereményt. És akkor visszatette a telefont, és tovább aludt, milyen mondtam, szépet hogy, álmodok. Hát nem mondja, hát nem akarom elni. És akkor káván úgy még beszélgettünk egy pár szót, és mondtuk, hogy hát majd délután megtárgyaljuk a folyamatot tovább, és letettem, és aludtam tovább. Aludt tovább? De csak 5 percig. Utána esett le, hogy mi történt. És utána aztán már tényleg olyan izgatott lettem, hogy nem tudtam aludni. Hát persze. Olyan izgatott lettem, hogy arra a szabadságot kellett kivennem. Éjszakára nem tudtam bemenni már dolgozni. Hát ez a legjobb. Főleg mikor Mária elmondta délután, hogy mi történt, tehát hogy valóban, hogy mennyi összeg, hogy mint, tehát fantasztikus. El tudom képzelni, hogy az ember egyedül egy lakásban, amikor egy ilyen hírt kap, akkor mit csinál? Kit hívott fel először? Senkit. Ráadásul a családom otthon volt, nem mondtam senkinek. Titokban tartottam. Ne viccelj! Komolyan. Titokban mert nem tartottam. hitte el, hogy nem ez így hittem van. el, de egyébként érdeklődtek, csak mondom, nem csigáztam a kedélyeket, nem mondtam el nekik. Csak amikor... A Mária már délután telefonált, igen. És biztossá vált, hogy ez tényleg egy nyeremény. Igen, és egyébként másnap szombaton mondtam el egyébként, mert ugye, hogy reggel otthon voltam, és a vegyem nagyon kezdett érdeklődni, mert őt nagyon izgatta a dolog, és hát akkor aztán nagy nehezen kinyögtem nekik, hogy mi történt, megnyertem a fődíjat, hát néztek, mint ló a mozi egyen, megmondom őszintén, és szóval hát még ő segítik el igazából. Valaha az életében nyert valamiben? Kártyajáték is értendő ez alatt, hát, vagy társasjáték? Az igazság, hogy nem szoktam volt kártyázni, de ilyen apró lottó nyeremények voltak, akkor aha. ilyen pár ezer forintok. Sajnos ettől többre nem tellett, ez most roppant meglepő is, és nagyon jól esik. Ferenc, az ugye kiderült, hogy éjszaka dolgozik, gépkezelőként, illetve főleg autóalkatrészeket gyárt. Akkor ezek szerint én azt gondolnám, hogy ez érdekli. Tehát a gépek, az autózás, az autós műsorok, ugye? Így van. Hogy került kapcsolatba a Reader's Digest-tel? Hogy került kapcsolatba? Ki mi jött először? Egy szórólapot kapott? Valami ilyesmi volt, igen, ami felkeltette az érdeklődésemet, és aztán elkezdtem rendelgetni. 1 könyv, 2 könyv, 3 könyv, aztán most már otthon annyi könyv van, hogy nem férnek a polcokon. És rengeteg. Milyen típusú könyveket minden ismeretterjesztő könyvek, regények, akkor DVD-ket is rendeltem, ami az űrkutatással kapcsolatos, rengeteg, mondom, annyiféle órát rendeltem, csak most otthon maradt a nagy sietségben, szóval rengeteg terméket rendeltem a Reader's Digest-től, és tehát ez most nagyon meglepő, hogy engem sorsoltak ki. Mindig, amikor jönnek az értesítő levelek, akkor az ember egy picit álmodozik, hogy ez is jó lenne, az is jó lenne, ugye mindig ott van a nyereményjátéknak a visszaküldő levele. A környezet az hogy fogadta, hogy ön ebben ilyen játékosan elmerül? Mondjuk a felesége, vagy a lánya? Ameddig nem volt túl sok a könyv, addig nem volt probléma, csak aztán már az volt a gond, hogy most hova tegyük, mert ez is érdekel, az is érdekel, de viszont már szűköse, úgyhogy nagyobbítani kellett a polcot, úgyhogy... Na majd mostantól lesz egy nagyobb polc, valószínű. És akkor lehet rendelni újból, ugye? Így van. Ha jól tudom, akkor ez egy különleges nap ez a mai nap. Nem csak azért, mert az ember tényleg az életében nem minden nap nyer egy ekkora főnyereményt, és történik vele ilyen jó dolog, de ma van a felesége születésnapja, egy főnyereményt vesz át, és az Iker unokáiból a kisfiúnak ma van a névnapja, ugye? Így van. Szóval egyszerre lesz egy nagy ünneplés? Hogy lesz? Így lesz. A hétvégén egy nagy bulit fogunk csinálni, egy szép születésnapi, névnapit, mindent egyben. És hát ugye természetesen a nyereményt, boldogságát megmennek elve.
Na most elkezdte tervezni, hogy mi lesz ennek az összegnek a sorsa? Van helye. Van helye. Gondolom. Van helye, mert ugye öreg autóm van, 14 éves, azt szeretném lecserélni egy fiatalabbra. Akkor most ugye, hogy az ikerő unokák megszülettek, hogy tudjanak ők is közlekedni, egy ilyen 7 személyes kis autót veszek nekik, tehát a lányomnak, hogy tudjon majd menni vele. Aztán utána meg a lejemnek a vállalkozását próbáljuk feljebb fejleszteni. Ugye ez egy boldog nap, ülünk egy gyönyörű szép helyen, megkocintottuk, átutalták a pénzt a számlájára. Ezt a hetet, ezt hogy fogja megélni a családja is megölni? És azt mondja, majd hétvégén ünnepelnek. Elmegy éjszaka dolgozni? Nem, ugyanúgy most szabadságon vagyok Szabadságon a héten. Szabadságon vagyok a héten. Természetesen meg akarja ugye, élni. Így van, át akarom élni, meg kicsit rám fér a pihenés is, ugye, mert még az idén nem sokat voltam szabadságon, talán 3 napot vettem még ki, úgyhogy most kicsit relaxálok. Mondja, a felesége elhitte, amikor megtudta? Mi volt az első reakció? Érdekes volt, mert szerintem még nem is fogják föl. Még ő sem, meg se a lányom. A vejem mondta, hogy hát sok sikert most, mikor elhozott, de egyébként nem. Szóval még most ők sem szerintem, vagy mondom, mikor már kézzelfogható dolgok lesznek. Ha meg lesz valamelyik autó, vagy bármi, akkor már kézzelfoghatóan jobban fognak gondolni. Mondja, tud valami tanácsot adni azoknak, akik talán szkeptikusak az ilyen típusú nyereményjátékokkal, vagy sorsolással kapcsolatban? Megmondom őszintén, én is az voltam. Nem bíztam benne, megmondom őszintén, de mindig valami sugat, hogy Feri, add fel azt a levelet. És rendelj valamit, de és érdekes, hogy így a szerencse, a fortuna így rám tekintett, de egyébként szóval ne hagyják fel. Az biztos, hogy érdemes rendelni a Reader's Digest-tól, mert nagyon jó termékek vannak, szépek, sokat lehet belőle tanulni, és amellett egy ilyen lehetőség is, hogy lehet nyerni. Szeretnék még egyszer gratulálni, és köszönöm élvezze szépen. ezt a helyzetet, ez nagyon ritkán adódik az Igyekszem ember élvezni. életébe. Köszönöm szépen. Köszönöm.